Faseleti donkent ugitunhet, hogi elrohan afelelo segek, astres eis avaratlan esemenjek közöd, ameliek ahatarik sodornak bennünket. Mindanian erestuk, hogi az esemenjek forgosele elarast bennünket, minta minden tulhevese valna ahhoz, hogi megorizuk ahideg fejunket. De milene ha ast mondanam, hogi van egi ut anjugalomhoz, egi mod alasitasra, meg avihar közepette is, est azutata buddhismus javasolta, ma eben a videóban közösen megvizsgáljuk, hogyan segíthetnek a buddhista tanítások nem csak átveselni a nehéz időket, hanem a pozitív hozzáállás megorzásában is, bármi történjen is. A buddhizmus lényegében arra hív bennünket, hogy lépjünk hátra, és másképp nézzük meg az életet. Ez nem az örök boldogság vagia garantált sikerigérete, hanem inkább gyakorlati útmutató, hogy bölcsen és derűsen nézzünk szembe a hullámvölgyekkel. Képzeld el, hogy szörű erdon sétálsz. Minden lépésnél ágakálják el utadat, gyökerek próbálnak megbotránkoztatni. A megfelelő gyakorlatokkal, ez a megfelelő gondolkodásmóddal, azonban ezeket az akadályokat már nem fenyegetésnek tekinted, hanem utazásod természetes elemeinek. Ez pontosan ezt fogjuk ma felfedezni, hogyan világíthatják meg ezek a tanítások saját utunkat. Ezekben az időkben, amikor minden olyan gyorsan halad, ahol a siker és a továbblépés nyomása mindenütt jelen van, kulcsfontosságúvá válik, hogy megtaláljuk a módját, hogyan térjünk vissza önmagunkhoz, hogy újra kapcsolatba kerüljünk a belső béke egi formájával. Itt jön be a buddhizmus. Maga Buddha, mielőtt elérte volna a megvilágosodást, mély szenvedéssel, az emberi léttermészetére vonatkozó egzisztenciális kérdésekkel szembesült. Csak a befele fordulás, a meditáció gyakorlása és a világ gondos megfigyelése által fedezte fel a közeputat, a túlzás és az elhagyás közötti utat, ahol az elme megtalálja az egyensúlyt. Ili módon felfedezte, hogy a béke nem elrendosel, hanem állapot, amelyet művelni kell. De mit jelent ez számunkra modern életünkben? Képzelj el egy tipikus napot, felkelsz, telefonnal a kezedben, értesítésekkel bombázva, már elmerülve a mindennapok sürgőségében. A stressz már az első kávé megivása előtt felgyűlemlik. Úgy érzed, hogy valami után futsz, de szó sem sikerül. A buddhista filozófia pontosan ilyenkor válik lényegessé. Arra emlékeztet bennünket, hogy a béke kulcsa nem a külső események irányításában rejlik, hanem abban, hogy képesek vagyunk megalapozottnak, higgadtnak és nyitottnak maradni velük szemben. Az igazi erő a buddhizmus szerint az elménkben rejlik, abban, hogyan választunk választ arra, ami velünk történik. Szánjunk egy pillanatra, és képzeljük magunkat egy viharkellos közepébe, nem külső, hanem belső viharba. Gondolataink kavarognak, érzelmeink ságuldanak, és úgy érezzük, elveszítjük a szorításunkat. A buddhizmus azt tanítja nekünk, hogy ezzel a viharral szemben a megoldás nem az. Hogy szembeszállunk vele, hanem megfigyeljük. Egy lépés hátrálásával elkezdetjük csillapítani a belső zűrzavart, mint egy zaklatott tó, amely apránként visszanyeri nyugalmát, amikor a szél lecsillapodik. Csend, nyugalom található ennek a tónak a fenekén. Ez absztraktnak tűnhet, de gondolj rá így. Minden nap lehetőségünk van megteremteni ezt a nyugalmat, ápolni ezt a belső békét, egészszerűen úgy, hogy nem reagálunk impulszívan mindenre, ami körülöttünk történik. Ezeben rejlik a buddhista tanítások egyik legnagyobb kincse. Az élettapasztalatunk megváltoztatásának lehetősége nem a külső világ megváltoztatásával, hanem a róla alkotott nézetünk megváltoztatásával. Ezt az ötletet fogjuk alaposan megvizsgálni ebben a sorozatban. Konkrét gyakorlatokról, amelyeket beépíthetsz a mindennapi életedbe, a stressz kezelésének eszközeiről, a kihívásokról, a kételyek pillanatairól lesz szó.
mert akar úgy a buddhista filozófiában, akar már felfedezte a buddhista filozófiát, mindig vannak úgy módok arra, hogy ezeket az idotlen elveket alkalmazzuk modern életünkben. Ez az út a belszobékéhez, ez pozitivitáshoz nem igényes vonal. Ez nem gyors megoldás, hanem türelemmel, kedvességgel ez elkötelezettséggel követendő út. Az ötlet nem az, hogy meneküljünk a problémák elől, ez nem is figyelmen kívül hagyjuk a nehézségeket, hanem tisztább derűszebbelmevel közelítjük meg őket. A buddhizmus nem ígér szenvedés nélküli életet, de hatékony eszközöket kínál annak megértéséhez, elfogadásához és túlépéséhez. Ha követi ezeket a tanításokat, akkor nem csak jobban kezelheti a stresszes és bizonytalan időszakokat, hanem elkezdi meglátni a szépséget a mindennapi életapro dolgaiban. Összefoglalva, ez a bevezető égi felhívás, hogy fedezze fel ezeket az egészszerű, de mélyreható gyakorlatokat, amelyek nem csak a kihívások megelését változtathatják meg, hanem azt is, ahogyan a nyugalom és a boldogság pillanatait elvezi. Akár kíváncsiságból, akár valasokat keresel, tud, hogy ez a belszobékéhez vezető út mindenki számára elérhető. Egi út feltárjuk a buddhizmus alapjait, ez meglátjuk, hogyan válhatnak értékes szövetségesek a nyugalomra, ez pozitivitásra való törekvésünkben. Készüljön fel az önvizsgálat, a felfedezés és az átalakulás utazására. A buddhizmus egyik központi gyakorlata a mindfulness. Ez a technika megtanít minket arra, hogy teljes mértékben a jelenre koncentráljunk anélkül, hogy a múlttal kapcsolatos gondolatok vági a jövő miatti aggodalmak elterelnénk a figyelmünket. Képzelje el, hogy egészendes öszvényen szetál. Minden lepést, minden lelegzetet mellé odafigyeleszel eres. Nem ragad el a nyüzsgés, ami holnap történhet, vagi a tegnapi hibák, hanem teljes mértékben jelen vagi a jelenlegi elmeniben. Ez az emberség, képesség, hogy minden pillanatot átöleljünk, teljes teljességében megtapasztaljunk, mintha minden pillanat egyedi lenne, mert valóban az. Buddha azt tanította, hogy az elme olyan, mint egy kert. Ha elvetjük a negatív gondolatok magvait, akkor gazalben ott mezotaratunk, ami elborít bennünket. De ha elültetjük a pozitivitás, a nyugalom és a kiegyensúlyozottság magvait, ez a belszokert virágzik, szordultig örömmel és nyugalommal, ez egy mentális edzési folyamat, a mindfulness lehetővé teszi számunkra, hogy megválasszuk, mely magokat öntözünk minden nap. Például képzelje el, hogy egy csodálatos naplementével néz sembe. Azáltal, hogy teljesen tudatában vagy ennek a pillanatnak, nem törekszel arra, hogy meghosszabbítsd. Ez nem is érted, mi fog következni. Egészszerűen ott vagy, érintkezésben a jelen szépségével. Ez az emberség ereje, visszavezet minket abba a pillanatba, ahol béke és tisztaság van. Modern mindennapi életünkben könnyen elragadtatjuk a dolgok hektikus tempóját, pedig a mindfulness bárhol, bármikor gyakorolható. Vegyük például az egészszerű étkezést. Ahelyett, hogy gyorsan elfogyasztaná az ételt, mint egy feladatot, mi lenne, ha minden falatot megízlelne, odafigyelne az alagokra, ízekre és arra, hogy az étel hogyan táplálja testét. Ez egy mindfulness gyakorlata szelekvésben ez ahogy műveled, természetes szokása alakul át, amely folyamatosan visszavezet az étes mostba. Az emberség mellett van egy másik alapvető elem a buddhista gyakorlatban, a hála. Ellentétben azzal, amit sokan gondolnak, a hála a buddhizmusban nem korlátozódik az anyagi javakért való hálára. Magában foglalja a létezésünket alkotó dolgok mellé ez nágira bekszülését. Ez nem csak a boldog pillanatokat foglalja magában, hanem a kihívásokat és a nehézségeket is. Buddha azt tanította, hogy még a szenvedés idegen is van lehetőség a növekedésre. A hála ápolása azt jelenti, hogy felismerjük, hogy minden, amit átélünk,
Megalik fash dalmas abel meniekis, resea zebredes felevezeto utunknak. Ahala arra kestet benünket, hogi ui semella sukazeletet, vegjuk esre azokat adolgokat, amelieket magatol ertetodonek tartotunk, mint peldaul az egizerul exes a teto a fejunk felet, vagia nap melegenek a borunkön való erzéze. Az önegyű terzes egi másik kulcsfontosságú gyakorlat, amelia buddhista tanításokból ered. Gyakran mi vagyunk önmagunk legrosszabb bírái. Ez minden hibát vagi gyengeséget olyan szülősággal kritizálunk. Amelyet soha nem alkalmaznánk egi közeli barátunkra. Az önegyű terzés azt jelenti, hogy megtanulunk ugyanolyan szelídséggel és megértéssel bánni önmagunkkal, mint amit szeretünknek ajánlanánk. Ez nem ürügi a változás vagy a felelősség elkerülésére, sokkal inkább annak elismerése, hogy emberek vagyunk, tökéletlenek, és folyamatosan fejlődünk. A Buddha arra tanít, hogy az önmagunkkal való beszélgetésünk formálja belső valóságunkat. Ha kemény gondolatokat táplálunk magunkkal kapcsolatban, az felerősíti a negativitás körforgását. De az önegyüttérzés gyakorlásával teret teremtünk a gyógyulásnak és a növekedésnek. Az emberség, ahála ez az önegyüttérzés ezen gyakorlatai mind a buddhizmus központi gondolatához kapcsolódnak. A test és az elme összekapcsolásához. A testedről való gondoskodás ugyanolyan fontos, mint az elmed táplálása. A buddhizmus nagy jelentőséget tulajdonít az egyensúlynak, ez olyan konkrét szempontokat is magában foglal, mint az étrend. A testmozgás ez a pihenés. Amikor gondoskodunk testünkről, megteremtjük a feltételeket ahhoz, hogy elménk nyugodt és tiszta maradjon. Képzeld el a testedet, mint egy templomot, amely a szellemednek adott hont. Ha ezt a templomot elhanyagolják, meggyengítik, akkor nehéz ott beket találni. Végül ott van a változás elfogadásának ez az alapvető fogalma. Az élet természeténél fogva állandó átalakulásban van. A változásnak való ellenállás stresszest és szorongást okoz. A buddhizmus arra tanít, hogy befogadjuk ezt a valóságot, hogy a változást ne fenyegetésnek, hanem növekedési lehetőségnek tekintsük. Minden elméni, minden érzelem, minden kapcsolat része ennek az örökös életáncnak. Ha megtanulunk alkalmazkodni, hogy inkább kíváncsisággal fogadjuk az ismeretlent, mint felelemmel, akkor valódi belső erőt ápolunk. Ebben a folyékonyságban, az evolúcióra való nyitottságban, a nyugalom és a pozitivitás mellé érzését találjuk, amely megaladja a külső körülményeket. A pozitivitás és a nyugalom felé vezető úton elkerülhetetlen, hogy kihívásokkal és akadályokkal találkozzunk. A negatív és tolakodó gondolatok, azok a kis hangok, amelyek figyelmeztetés nélkül felmerülnek, gyakran elbizonytalanítanak bennünket. Néha kétségek önmagunk kritikája vagy irracionális félelmek formájában jelennek meg. A buddhizmus azonban azt tanítja nekünk, hogy lehet konstruktívan kezelni ezeket a gondolatokat anélkül, hogy túlterhelnénk. Képzeld el elmédet, mint egy tengert. A negatív gondolatok hullámai erőteljesnek és fékezetetlennek tűnhetnek, de ha teljes figyelmet és együttérzést ápolsz magaddal, megtanulod, hogy többé ne sodorjanak el ezek a hullámok, ahelyett, hogy harcolnál ellenük, távolról figyeled őket, mintha apartról néznéd, a negativitás elleni küzdelemben az igazi kihívás abban rejlik, hogy természetes hajlamunkra ragaszkodunk a pusztító gondolatokhoz. Ezek a gondolatok gyakran akkor merülnek fel, amikor elmerülünk a múlt emlékeiben vagy a jövőre vonatkozó várakozásokban. Lehet, hogy egy néhány nappal ezelőtt elkövetett hibán elmélkedsz, vagy felsz egy közelgő helyzettől. Ezek a gondolatok, ha figyelmen kívül hagyjuk őket, könnyen gyökeret verhetnek és növekedhetnek elménkben. Itt válik elengedhetetlenné a mindfulness gyakorlása. Arra hív minket,
hogi összpontosítsunk újra, hogi elmenket visszahozzuk, a jelen pillanatba, ahol a negatív gondolatok elveszítik a szorításukat. Stressz vagi kihívás idején ez az éberség gyakorlata horgoniként működik. Ez segít, hogy ne ragadjunk el a negativitás forgatagában. Például képzelje el, hogy stresszes helyzet, esetleg munkahely konfliktus vagi jelentos személyes probléma kelos közepén van. A helyet, hogy impulzívan reagálnál, az éberség pihenést ad. Ez a szünet lehetővé teszi, hogy lélegezzen, hátralépjen, és nyugodtabb és átgondoltabb választ válasszon. A világosságnak ebben a tereben a negatív gondolatok elvesztik intenzitásukat, ez fokozatosan átveszi a hatalmat a derű. A stresszes helyzetek ez az élet kihívásai elkerülhetetlenek, de az, hogy hogyan kezeljük ezeket, meghatározza jólétünket. A buddhizmus nem ígér próbák nélküli életet, de eszközöket kínál arra, hogy tisztább és nyitottabb elmével közelítsünk hozzájuk. Buddha egyik legnagyobb tanítása az, hogy a szenvedés az emberi tapasztalat része. A helyet, hogy menekülnánk elől vagi figyelmen kívül haginánk, arra ösztönöz bennünket, hogy fogadjuk el az élet természetes velejárójaként, miközben igyekszünk megérteni és túllépni rajta. Ennek a megközelítésnek a gyakorlásával megtanuljuk, hogy kihívásainkat személyes fejlődés lehetőségévé alakítsuk. Egy másik gyakori akadály, amelyel a pozitivitás felé vezető úton találkozunk, az önkritika. Gyakran sokkal keményebbek vagyunk önmagunkkal szemben, mint másokkal szemben. Az önkritika pusztító tud lenni, a negativitás körforgását létrehozva, amely megerősíti a kételit és a továbblépés képtelenséget. A buddhizmus egy erőteljes alternatívát kínál erre, az önreszerzést. Amikor hibázunk a helyet, hogy szigorúan ítélnénk meg magunkat, emlékeznünk kell arra, hogy emberek vagyunk, tökéletlenek és folyamatosan tanulunk. Az önmagunkkal szembeni kedves hozzáállás lehetővé teszi számunkra, hogy kiszabaduljunk az önkritika köréből, és pozitívabb és kiegyensúlyozottabb perspektívát találjunk. Összefoglalva, a kihívások és akadályok elkerülhetetlenek, de nem határozhatják meg tapasztalatainkat. A buddhizmus eszközeivel, éberséggel, együttérzéssel és a próbák elfogadásával megtanulhatjuk, hogy nagyobb nyugodtsággal és tisztán eligazodjunk ezeken a nehéz időkön. A negatív gondolatok hullámai, a stressz viharai már nem irányíthatatlan erők, hanem lehetőségek elménk megerősítésére és gyakorlatunk elmélyítésére. A nyugodt és pozitív attitűd elfogadása jelentős előnyökkel jár, nem csak az elme, hanem a test számára is. A buddhizmus azt tanítja nekünk, hogy az elme és a test szorosan összefügg egymással, és a belső béke ápolásával a jobb testi egészséget is elősegítjük. Ha fenntartjuk a pozitív hozzáállást, testünk kézzelfogható módon reagál, csökken a stressz, erősödik az immunrendszer, enyhülnek a lelki és fizikai feszültségek. Képzeld el az elmet tokent. Amikor felhalmozódnak a negatív gondolatok és a stressz, a víz zavarossá és hullámossá válik, de amikor a nyugalmat és az éberséget gyakoroljuk, ezek a vizek visszatérnek természetes tisztaságukba, lehetővé téve tesztünk elazulását és gyógyulását. Ennek a megközelítésnek az egyik legnyilvánvalóbb előnye a stressz csökkentése. A krónikus stressz valóban pusztító hatással lehet egészségünkre, betegségeket, almatlanságot és mentális zavarokat okozhat. Az éberség ápolásával és a gondolatainkra való odafigyeléssel azonban megtanulhatjuk, hogyan kezeljük ezeket a feszültséggel teli pillanatokat derűszeben. Például a helyet, hogy stresszes helyzetben elragadnánk a sorongástól, a buddhista gyakorlat arra tanít, hogy lélegezzünk mélyeket, figyeljük meg a helyzetet úgy, ahogy van, ítélet és pánik nélkül, és higgadtan, és világosan reagáljunk.
Aniugalomes a positivitas a physicae ege segre giacorolt hatasai melet melire hato, hatas alvanamaso calvalo capsolatum crais. Aniugotes positivem berolian energiatsugaros, ameli positivan befolia solia a curulotele evocet, gondolj egi beselgetes revalakivel, acimeg testesiti aderut, figielmes meghalgatasa, itelokepesegeneg hiania es nuktato jelen letis egit abban, hogi nugot tabnak, es megertet tebnek erest magad. Acosepont ban maradas es azerzelmek kezelesenek kepesege egesegeseb, melieb capsolato cateremt. Buddha as tanitota, hogia bekes elmenemtsak as egien has naravalik, hanem acurulötte levocre iski sugarzik, mint egi visbedobotko, ameli concentricus hulamocat hos letre, esenkivul, a positivitas es aniugalom, a termelekenisek es a creativitas eros sövetszegesei. Amikor elmenket stresses gondolatok sufoliák, nehéz koncentrálni vagi innovatívan gondolkodni. Az eber figyelem gyakorlása segít felszabadítani ezt a mentális zurzavart, ez heliet ad az új ötleteknek. Sokkal könnyebb kreatívnak, ez produktívnak lenni, ha nem vonják el a figyelmedet, a tolakodó gondolatok vagi a szorongások. Ha a jelen pillanatban maradunk, lehetővé tesszük elmenk gördülékenyebb működését, ezáltal hatékonyabbá téve mindennapi feladatainkat, ez inspiráltabbá téve kreatív törekvéseinket. Így a nyugalom ez a pozitivitás elonjei, jóval túlmutatnak a mentális aspektuson, életünk minden szféráját érintik. Legyen szó fizikai egészségünkről, kapcsolatainkról vagy céljaink elérésére való képességünkről, mindezeket a szempontokat gazdagítja ez a gyakorlat. Nem egészszerűen arról van szó, hogi optimisták legyünk vagy tagadjuk a nehézségeket, hanem inkább egibel szó erről kifejlesztéséről, amely lehetővé teszi számunkra, hogi stabilabban és magabiztosabban nézzünk szembe az élet kihívásaival. A teszt ez az elme közötti harmónia az, amit a buddhista tanítások igyekeznek ápolni, megmutatva nekünk, hogi a nyugodt és pozitív élet nem csak lehetséges, hanem mélyen átalakító is. Végszó soron a nyugalom és a pozitivitás gyakorlása egyaránt önmagadnak. Ez a saját jólete iránti elkötelezettség, amely azután letünk minden aspektusára átgyűrűzik. Egi olyan társadalomban, ahol minden gyorsan halad, ez a stressz mindenütt jelen van. Ezeknek a gyakorlatoknak az elfogadása olyan, mintha engedélyt adna magának. Hogi meljeket lelegedzen, úgyra kapcsolatba lépjen azzal, ami igazán fontos, ez minden pillanatot teljes mértékben megéljen. Összefoglalva, a belső béke és pozitivitás keresése egi életen át tartó utazás, egi olyan út, amelyet szándékosan és tudatosan választunk. A buddhista tanítások arra emlékeztetnek bennünket, hogi bármilyen kihívással nézünk is szembe. Mindig ki lehet fejleszteni a nyugalom, a hála és a kedvesség szellemét magunk és másokkal szemben. Ez az út nem akadálymentes, de minden lépésünk, legyen bármilyen kicsi is, közelebb viszi kiegyensúlyozottabb és teljesebb élethez, amit ma felfedeztünk, az eberség, a hála, az önreszerzés, valamint a bekes elme egészségügyi és kapcsolati elonjei, hatékony eszközök, amelyek segítenek eligazodni a modern élet forgatagában. Ezek nem a szerzetesek vagy a visszahúzódó életet élők számára fenntartott gyakorlatok, hanem mindannyiunk számára elérhető megközelítések mindennapi életünkben. Csak egy pillanatra lelegez meljeket, ez irányítd vissza a figyelmünket azért ez mostra. A jelenlétnek ezekben a kis pillanataiban találják meg az igazi belső erőt. Fontos ezben tartani, hogi ez a pozitivitás és nyugalom keresése nem megjegyik napról a másikra. Ez egi fokozatos átalakulás folyamata, ez minden nap új lehetőséget kínál számunkra, a gyakorlásra, a tanulásra és a fejlődésre. Néha könnyebb lesz megtestesíteni ezeket a tanításokat, máskor pedig nagyobb
Kihivásokal kell szembenéznünk, de minden tapasztalatban legyen az jó vagy rossz, van értékes tanulság, amely hozzájárul személyes utunkhoz. Ezért arabiztatlak, hogy ezeket a gyakorlatokat integráld mindennapi életedbe. Mindegi, hogy minden reggel néhány percnyi figyelem felkeltéssel kezdődik, halanaplót vezet, vagy emlékezteti magát, hogy legyen kíméletesebb önmagával, amikor kihívásokkal néz szembe. Nem számít, hol kezded, a fontos az, hogy megted az első lépést és kitartsz. Mielőtt befejezném, szeretném megköszönni, hogy időt szánt rá, hogy megnézze ezt a videót, és megvizsgálja ezeket a fogalmakat velem. Elkötelezettsége ezen az úton már remek bizonyítéka annak, hogy szeretne javítani közérzetén, és nyugodtabb és pozitívabb életet élni. Ha találtál valami inspiráló ötletet vagy gyakorlatot, amit szívesen kipróbálnál, kérlek oszd meg gondolataidat kommentben. Szeretném tudni, hogyan tervezed beépíteni ezeket a tanításokat az életedbe. Még egyszer köszönjük a figyelmet, ez ne feledje. A béke és a pozitivitás nem úti cél, hanem utak, amelyeket minden nap megteszünk. Hamarosan találkozunk az úgy megbeszéléseken és a megosztásokon a jó közérzet és a nyugalom felé vezető úton. Vigyázzatok magatokra, és találkozunk legközelebb.